Most Bach Máté Passionjából következik egy részlet, a 47-es számú ária, amelyik Péter bűnbánó imája. Ugye ez a darabban akkor csendül fel, meg hát a bibliai leírás szerint is akkor kezd el keservesen sírni Péter, amikor rájön, hogy Jézusnak mennyire igaza volt, amikor előre megmondta, hogy mielőtt a kakas megszólal, 3-szor meg fogja őt tagadni. Ugye a Gecsemáni kerti jelenet után vagyunk, amikor Péter is utána osonkodik Jézusnak, nagyon kíváncsi, hogy mi történik majd vele, és hát ott észreveszik, és azt mondják, hogy te is közülük való vagy, és mondta, hogy nem vagyok a tanítványa, és nincs közöm Jézushoz. És amikor 3-szor megtagadja, akkor bizony megszólal a kakas, és keservesen sírásra fakad Péter is elrohan. Barlai Zsuzsa lesz a énekes szólista, és hegedű szólót is írt a darabba Bach, valószínűleg azért, mert még személyesebbé akarta tenni ezt a jelenetet. Úgy gondolom, hogy ebbe a hegedű szólóba a sírás van igazából ábrázolva, mert figyeljük meg, hogy a dallam mindig nagyon hirtelen megy fölfelé, és utána a részletekben megy lefelé, mint amikor az ember sír, és tehát a sírást van hivatva utánozni. A csellóba a picikátok pedig úgy gondolom, hogy ezek a földre cseppenő könnycseppek azok. Hallgassuk meg tehát ezt a bizonyos altáriát Bach Máté Passionjából. Barlai Zsuzsa énekel, Tóth Judit hegedű.